Mai vendégünk Csornai Csaba, a Kovács DSE elnöke. Üdvözlöm, és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszöntöm a Karszak Televízió nézőit, minden sportszerető embert, és hát előzetes megbeszélés alapján az egyik feladat az lesz ma, hogy egy kicsit szélesítjük az ismereteket, próbálom az asztali teniszt bemutatni, hiszen ez egy olyan sportág, ahol egy szűkebb kör a szerető, a rajongó, hát nyilván a sportoló is, de nyilván nem is lehet, nem is akarunk versenyezni olyan népszerű sportágokkal, akiknek sokkal nagyobbak a lehetőségei. Így van, az asztali tenisz népszerűsítése az interjú egyik célja, illetőleg azok az aktualitások, versenyek, amelyre az elmúlt napokban is sor került. No, de kezdjük az elején, ahogyan már említette elnök úr. Városunkban az asztali tenisznek milyen a létjogosultsága? Hát én a Kovács DSE-t, illetve az asztali karcagi asztali teniszt jóval több mint 10 éve vezetem. Az elődöm Péter Laci, akinek hatalmas érdemei vannak a karcagi asztali tenisz újraélesztésében, hiszen közel 20 évig nem volt asztali tenisz Karcagon. És hát ő is egy megszállottja volt ennek a sportágnak, ráadásul jól is művelte. Nagyon szépen vezette ezt a szakosztályt, nagyon szép eredmények voltak. Tulajdonképpen mostani eredmények az ő kezemunkáján indultak el. Hát halálakor azt gondoltuk néhányan, hogy ezeket a szép eredményeket, tudva, hogy nagyon nehéz munka után következtek, ne hagyjuk veszni, és elvállaltam az asztali tenisz szakosztály vezetését, és hát ahogy említettem, már jóval több mint 10 éve viszem ezt a sportot. Inkább több, mint kevesebb sikerrel, tehát voltak nagyon szép eredményeink. Ha a történelembe megyünk vissza, volt egy nagy páros, a Csokai István Nagy Jenő, akik ezt az asztali teniszt az egekbe emelték Karcagon, hiszen egész attól, hogy válogatott férfi versenyző került ki Karcagról, NB1-es női versenyző, a nemzeti bajnokságban szereplő női férfi csapatok, nagy versenyek, tehát akkor egy fantasztikus sportélet volt, magam is diákként játszottam. Karcagi vonatkozásra, hogyha leszűkítjük a dolgok, akkor jelen pillanatban milyen korosztály van, hogyan zajlanak az edzések? Az utóbbi években, különösen a járvány óta nagyon visszaesett az utánpótlás. Amik könnyebb volt a járvány előtt, illetve hát volt egyfajta kötelezettség, nevezetesen az, hogy két általános iskola, a Kovács Mihály és a Györfi kaptak egy-egy nagyon értékes, vagy nyertek el egy-egy nagyon értékes asztali tenisz csomagot, és ennek a csomagnak a kötelezettségei közé tartozott az, hogy 4 éven keresztül felmenő rendszerben asztali teniszt kellett oktatni iskolai órák keretében. És hát bizony ez így könnyű volt, mert mindig volt egy osztály, akikből kiválogattuk, akik szerették ezt a sportot, és hajlandóak voltak rendszeresen részt venni az edzés munkában, netán versenyeken is, mert ilyen is volt. És miután megszűnt ez a kötelezettség, aztán jött a járvány, és hát jelenleg ott állunk, hogy most építgetjük újra az utánpótlást. Egyébként a pingpong mennyivel és mivel ad többet a művelőinek, mint mondjuk egy kosárlabda, vagy az interjú elején említett futball? Ez egy olyan sport, amit még versenyszerűen is lehet űzni, akár 50-60 éves korban is. Ez a labdajátékoknál már, én az, amennyire ismerem, ott már az a 40 éves korhatár, az már a minőségi sportban legalábbis, vagy a versenysportban, az már egy választóvíz. Hiszen amit említettem, a Csokai emlékverseny, ez minden évben februárban az országos ranglista versenysorozat első állomása. 10-12 verseny van évente ebben a csoportban,
és itt veteránok vannak. Hát úgy veteránok, hogy 40 év az alsó korhatár, és 40-től kategóriák vannak, fantasztikus, amilyen lelkesedéssel játszanak, és most volt a legtöbb részvevő februárban, közel 150 részvevő volt az ország minden részéről, és 87 éves volt a legidősebb. Az igen. Nagyszerűen játszott, öröm volt látni. Tehát ez az egyik, hogy ez nincs igazán korhatárhoz kötve. A másik, amire talán már kitértünk, hogy ez egy viszonylag szelíd sportág, ez megmozgat mindent, ami csak elképzelhető, az összes izmot, a koncentráló képességet, reflexeket fejleszt. Tehát ez azért is nagyszerű sport, mert ilyen sokat ad annak, aki műveli. Mindenkit bíztatunk, hogy jelentkezzen a már említett időpontba, és legalább próbálja ki, menjen el egyszer, és utána hát, ha kedvet kap a folytatáshoz. Köszönöm szépen, hogy stúdiónk vendége volt, és mindezeket elmondta nekünk. Köszönöm a lehetőséget.